Szevasztok srácok, és én Flan1769 vagyok, és ebben a videóban most 5 ijesztő játékokkal fogok játszani, ami igazából nem tűnik ijesztőnek, de igazából ijesztő. Elvileg ebbe a játékba, aminek az a neve, hogy Loot Ladder, ott csak is a privát szerverbe működik, szóval nézzük is meg. És elvileg ott egy csomó bot ott van. És ez igaz is. És igazából várjatok egy perc. Most itt van. Mi ez? Ja. Azt beírjuk, hogy jaj, várjatok. És kidobja a... Micsoda? Ezt nem nagyon számítottam, de jó legyen. Azt nem akarom beírni, ezt a csúnya szót, hogy OMG, az egy nagyon csúnya szó. Ugye a szében, de mindegy. Értitek. Ezek is kipróbálják, és nem történt semmi. És ki van cenzúrázva. Oké, mindjárt jövök, mert itt nem sikerül. Látszik, hogy ez nem igaz. És nem lehet respawnolni, jó van, akkor leesek francba. Bruh. Nem. Akkor ez a játék, ez egy nagy hazugság, menjünk a másikra. Itt egy másik játék. Ugye elvileg ijesztő. Ó. Nem lehet privát szervert csinálni, jó? De itt egy Várjunk egy percet. Ez a játék se igaz, szóval menjünk a másik. Mi a franc történik itt? Miért kezdett elsötétülni a kép? Jó, akkor mégsem. Várj. Várjál, itt van ez a izé cucc. Not say giraffe is AI. Merről beszélt az ember, szóval... Tudod mit? Ja, fej az AI. Ó, brasszus. Na lépjünk ki szépen. Home.
És nem történt semmit, szóval lépjünk is vissza. És szenvedjünk újra ott. Na nézzük, nem történt semmi sem. Itt lesz az a pillanat! Itt lesz az a pillanat! Itt van a pillanat, amitől beszélt ez az ember. Szavasz. Ó! Ó! Nem tudom, mit csinálok én itt. És most mi van? Ó, itt van a kart. És... Ó. Akkor... Mi? Valami ég ott. Parivardom. Most kikresseltem. Itt van. Ó, de ijesztő. Na. És itt van mindenki. Jó, akkor privát szerver, vagy ja, privát szerverbe. Áj, Freevit Plus. Látszik, hogy a Janika, nem tudom, hogy kicsoda, az benn van a játékban. Jó, de nézzük meg. Szóval elvileg ott kéne lennie valahol. Egy ilyen szének. Itt sincs semmi, ott sincs semmi, akkor mi van? Hát látszik, hogy ez sem igaz. Akkor most jön az utolsó játék, ez, itt van. Hopp. Nem tudom miért, de ez a zene kicsikét idegesítő, de mindjárt jövök. Szóval elvileg találni fogsz egy vizét, valahol itt, azt hiszem. Itt van valami. Ez mi? Hacking can get you permanently banned. Oké, köszönöm. Itt nincs semmi. Oké, a franc ez. Ja igen, az ember, akitől megnéztem, az a The Real Hamster. És itt van 5 ember, amit ugye nem mondott. Ez az ember. Szóval ez ugyanúgy egy... Várjunk, megnézem újra a videót. Oké, akkor... Morse kód, ezt be fogom írni. A videóból le fogom fotózni, és ugye ebbe a videóba fogom... Hogy van egy pár ember is. Oké, akkor ezt kell megnyomni. Ugye? És ez igaz. Follow the arrow. Nem tudom, olyan kell mondani. Milyen a feje? Jaj, mennyit. Ja. Click to continue to crystallize the...
Ah, tud angolul, az tud angolul. Tudom, mit jelent, de nem tudom lefordítani normálisan. Do you need help? Kell segítség, kristály. Vagy érted? Pont, pont, pont. És osztorro... De rohadt... Mi a f... De rohadt hangos volt ez. Oké, megnézem újra a videót, hogyha van esetleg még több információ. Szóval elmondta, hogy más videókban is vannak, vagy az ő videóikba erről már beszélt. Szóval ez lett volna a videó, ha tetszett ez a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, nem tetszett, akkor diszlájkolhatjátok. Ha esetleg még van, hogyha nagyon-nagyon tetszett és szeretnétek még ilyet, akkor iratkozzatok fel. Én Flan 1769 voltam, szevasztok!